when a place like this get a green Michelin star, it's not about just the chef, not about just the owner or just the gardener. It's a family experience, and it includes the guests as well. A mi csodálatos történetünk 10 évvel ezelőtt kezdődött, amikor rátaláltunk egy meseszép, de nagyon romos kastélyra. Ez a kastély később kiderült, hogy Magyarország egyetlen szecessziós stílusban épített és megmaradt kastélya, és ehhez a kastélyhoz tartozott egy nagyobb földterület, amiről úgy gondoltuk, hogy először is értéket mentünk, és értékmentés után elkezdünk itt biogazdálkodni. Feladatunknak tartottuk a megvásárolt kulturális örökséget, és ezt a földterületet, a minket körülvevő természetet megőrizni a jövő generáció számára, valamint nagyon fontosnak tartjuk, hogy össze kell kapcsolnunk a gazdálkodást, a természetet és a vendéglátással, és ezáltal egészséges életmódra, jövőben mutató gondolkodásra neveljük azokat a vendégeket, akik a Kétútközi Gréfülmajorba látogatnak. I was working on building a new community about sustainability and biodiversity. So we start to making at first to clean the soil and help to get for them seeds, organic seeds. The guests understand that there are a lot of work, maybe 1 year, 2 years, because of the tree planting, because of the garden planning, because of the livestock. My role in the farm is permaculture consultant. Usually I try to help for the girls, for the whole system, how to be more effective. Our goal is to be zero waste and 0 kilometer farm in the bio garden and in the kitchen too. We don't think that anything can be waste. Everything is valuable material. For example, from the kitchen, when we can get back food scraps, we give it to the animal. The animals give us for the garden the manure, and the circle is starting again. And of course, the manure, the scratch, the compost is the best solution to take care of the soil. Generally, we plan the year, the full year. We plan what we need, deal with new species or varieties. We always discuss with the chef what kind of new trends are coming in the next year. Az embereknek meg kell becsülni az organikus alapanyagokat, hiszen hónapokba, akár évekbe is telhet az az idő, amíg egy zöldség vagy egy gyümölcs a tányérra kerülhet. Mindenképpen egy csapatmunkáról beszélünk, az állatgondozók, a növénytermesztők, a séf együttes előre gondolkodásáról. Így legalább egy évvel hamarabb meg kell terveznünk, hogy a következő évben mit ültetünk az ágyásokba, de közben jöhet bármilyen időjárási változás, amikor fel kell találni magunkat, és tovább folytatni a munkát. Azon kívül egész évben nem termel meg ugyanaz a zöldség télen, mint nyáron, ezért júniustól mi már a téli vendégekre gondolunk, és már nyártól savanyítunk, szárítunk, fagyasztunk, szárítjuk, morzsoljuk a fűszernövényeket, a gyógynövényeket, amiből a teákat készítjük.
A Greyföld Majorban 0 kilométeres konyhát vezetünk, ami annyit jelent, hogy minden, amit a vendég tányérjára tesz a séf, minden alapanyag, a zöldség, a gyümölcs, a hús, a fűszernövények, a gyógynövények mind helyben termeltek, 0 kilométeres szállítással, és nagyon fontos számunkra, hogy mindezt organikusan, biomódon tegyük. Kicsit úgy gondolkodunk, mint a nagyszüleink régen, hogy csak abból az anyagból készítjük az ételeket, amik az adott pillanatban megteremnek nálunk, előállítódnak, tehát napra készen, szezonálisan vezetjük a konyhánkat, és tényleg csak azt használjuk fel, ami van az adott pillanatban. Ezért nincs étlapunk, hanem az étlapot a kert írja. Ezért nagyon fontos, hogy a Greyföld Majorban vigyázzunk a termőföldre, vigyázzunk a biodiverzitásra, a természet sokszínűségére, hisz ezért foglalkozunk állattartással és növénytermesztéssel, az itt élő haszonállatokat hagyományosan ridegtartásban, legeltetéssel tartjuk, és nagyon szeretjük, ezért célunk a boldog állattartás. Nem szeretem magamat bekategorizálni. Én azt főzök, amit én szeretek, amit én akarok, ami engem boldoggá tesz. Én a bistró stílus nagyon szeretem, néha emelek át a fine dining világából is, de klasszikusan én a magyar konyhát szeretem. Ugyanakkor a klasszikus francia konyhát, a spanyol, a vietnámi, tehát én ezeket szeretem, és igazából tényleg azt főzök, ami engem boldoggá tesz. Nálunk az étlap ugye hetente, 2 hetente, naponta, de van úgy, hogy napközben is változik. Ugye mi abból főzünk, amink van, ami a kertben van, és ugye nálunk nincs az, hogy rendelünk vagy bevásárolunk. Ugye ez a lényege a 0 kilométeres konyhának, hiszen nekünk az van, ami itt van, és mi ebből gazdálkodunk. Ami inspirál engem, az évszakok, az emberek, az időjárás, körülöttem lévő emberek, és különösképpen a rendelkezésre álló alapanyagok. Saját őrlési búzából készítjük a kenyerünket, illetve a saját tejből készítjük a sajtjainkat, tejtermékeinket. A fenntartható gasztronómiának szerintem annak van a jövője. Sokkal nagyobb összhangban kell lennünk a természettel, a körülöttünk lévő világgal. Hiszek a fenntartható gasztronómia jövőjében. 2 lehetősége van az embereknek, vagy egészségtelen, vegyszerrel teli ételeket fogyasztani, vagy pedig gondolni az egészségükre, gondolni a jövőjükre, és fenntartható gasztronómiai helyeket látogatni.